lesz a tárgyaló. Mert szerintem nincs valami közvetlen, az nem ilyen tárgyaló. És azért csináltunk azért mégis rá, hogy természetes fény jusson be, illetve hogy szellőztetni tudjunk annak ellenére. Hogy... Akkor ez lesz a DK. Így van. Jó nagy. Epic. Bőven el lehet beszélni. Festők azok dolgoznak, már most befejezték, tehát még jönnek holnap is, meg